A nap akkor már a földet érintette, mikor Jancsi a nyájt félig összeszedte. Nem tudja, hol lehet annak másik fele, tolvaje vagy farkas, ami elment vele. Akárhová lett az, csak hogy már oda van. Búsulás, keresés, minden haszontalan. Most hát mihez fogjon? Neki számva magát, hazafelé hajtja a megmaradt falkát. Majd lesz neked, Jancsi! No, hiszen lesz neked! Szomorún kullogva gondolta ezeket. Gazduramnak úgy is rossz a csillagzatja, hát még, de legyen meg Isten akaratja. Ez gondolta, többet nem is gondolhatott, mert ekkora a nyájjal elérte a kaput. Kapu előtt állt az indulatos gazda, szokás szerint a nyájt olvasni akarta. Sose olvassa, bizaszt kelmed, gazduram, mit agadás benne? Igen nagy híja van. Szánom, bánom, de már nem tehetek róla, Kukorica Jancsi e szavakat szólta. Gazdája meg ezt a feleletet adta, S megkapta bajszát, és egyet pödröt rajta. Ne bolondoz, Jancsi, a tréfát nem értem, Amíg jól van dolgod, fölnegerjezd, mérgem. Kisült, hogy korántsem sem tréfaság a beszéd, Jancsi gazdájának majd elvette eszét. El Jancsi gazdája bőg, mint aki megbőszült, Vasvillát, vasvillát, hadd szúrjam keresztül, Jaj, a zsivány, jaj, az akasztani való, Hogy ássa ki mind a két szemét a holló. Ezért tartott tartottalak, ezért telek! Soha se került ki a hóhér kötelet, Elpusztulj előlem, többé ne lássalak. Jancsi gazdájából így dőltek a szavak. Fölkapott hirtelenek Petrenc és Rudat, A petrencés és Ruddal Jancsi után szaladt. Kukorica Jancsi elfutott előle, de korán sem azért, mintha talán félne. Markos gyerek volt ő, húsz legényen kitett, noha nem érte meg még húszszor a telet. Csak azért futott, mert világosan látta, hogy méltán haragszik oly nagyon gazdája, s ha ütlegre kerül a dolog, azt verje, ki félig apja volt, ki őt fölnevelte. Futott, míg a szuszból gazdája kifogyott, azután ballagott, megállt, megballagott jobbra is balra is s mindenvel mit akar nem tudta mert nagy volt fejében az avar